Tiri-házból. Gyerekek, felelünk megint. De vajon ki is kezdje? Nehéz döntés. Tanárnő be sem jelentette, ne csinálja már! Cseppet sem izgat, de meg is van az első felelőnk. Dani, te vagy a szerencsés. Hogyan adunk össze két törtet? Lassú vagy, ülj le egyes. A következő felelőt rábízzuk a szerencsére, ahol kinyílik a napló, ő fog felelni, nézzük csak. Meg is van. Noémi, te vagy a következő szerencsés. És akkor mi az egyenes arányosság definíciója? Szeretnéd, ez igazságtalan. A definíciókat sosem szoktak tőlünk kérdezni. Amíg nem ön tanított, addig 5-ös voltam matekban. Hát azt kell, hogy mondjam, változnak az idők, de hát ez is egy egyes. Ülj le, következő felelő. Tanárnő, sosincs 3 felelő egymás után. Hát az az igazság, hogy ez sem érdekel. De Tomika, te lettél az utolsó felelő, és mivel húztad az időt, nem is kérdezek semmit. Egyes. Jaj, de jót szórakoztam. Következő órán dolgozatot írunk, de nem mondom meg, hogy miből. Legyen meglepi.